Sziasztok! Ma is innen az erdő mélyéről jelentkezem, hiszen kiderült, hogy ez egy csodaerdő. Ide hűséges társam Anna van rám hozott, hiszen már közel 2 éve, hogy minden helyre elvisz. Viszont innen gyalogosan folytatjuk az utunkat, és megkeressük a táborhelyt Scoobyval, hűtársammal, aki hol van. Hát gyere már, le vagy lassulva, hát mi van veled? Szóval megkeressük a tábort, és elkészítek nektek egy resztelt májat. Ilyen istenit. Gyere Scoobykám, már itt vagyunk. Ez az. Hát útközben találtam egy asztalt, illetve asztalnak való tárgyat. Szóval, Scooby, majd ki le van maradva, ma állandóan gyengélkedik, nem tudom mi van vele. Az energia szinted le van esve, az enyém viszont az egekbe. Ezt a mindenit. Hát ez nem is véletlen, mivel megtettem 5205 lépést, azt mondja, hogy megtettem 3,2 kilométert, pulzusom nagyon nyugalomban van itt az erdőben, 62, a testtartalékom, azaz az energiaszintem is még van még, aludni rendesen aludtam, 7 órát aludtam, 49 percet, te jó Isten, túlottam magam. Igen, szóval mindent rögzít az óra. A lényeg, hogy a máj lesz a mai főszereplő, méghozzá resztelt máj. Gondolom, reszteli már mindenki resztelt, én most egy nagyon ízletes, nagyon egyszerű, nagyon gyors módját mutatom meg annak a májnak, ami puha, szaftos és nem kemény. Na, először is tűzrakás. A lényeg, hogy ezt már korábbi videóimban mutattam, hogy hogyan lehet az én pizzalapommal erdő közepén is úgy tüzet rakni, hogy nem lángol, nem gyullad ki semmi. Alulra megy tehát ez a vaslap, arra megrakjuk a tüzet, és keresztfákkal biztosítjuk a tűzhelynek az elkészítését, illetve összeállítását. Mármint úgy tűzhely ez, hogy ezekre a fadarabokra, ide fölé megy föl a serpenyő, illetve az a lábas, amiben elkészítem a májat. Akkor kezdődjön is a móka. Először is van egy gyönyörű kis császár szalonnám, illetve hát 2 darab, ami kicsit bele is esett a majorannába, ami nem is olyan baj, mert hogy a majorán és az oregano lesz az, amit felhasználok itt, mint fűszert, és tényleg azzal a legízletesebb a máj. A lényeg, hogy első körben ezt a viszonylag nagy mennyiségű füstölt, főtt császárhúst jól kipirítsuk. Májnál javaslom mindenkinek, hogy használja ezt a zsír és olajkombót, mert nagyon szaftossá varázsolja a májat. Nem szárad ki, és nagyon kellemes lesz. A sót ilyenkor szórom rá a zsírra, illetve a pirult szalonnára, és amíg végleges formájára pirul, addig megpucolok egy hagymát. Tehát ennek a májnak a lényege a jó sok hagyma, a jó sok fokhagymával, de az még nem jön bele. Nagyon fontos a sorrend. Jó kipirított szalonna, utána menjen rá a hagyma, hogy az is jól meg tudjon pirulni ebbe a füstölt, zsíros olajba. Ugye sót tettem még rá, és ilyenkor adok hozzá még egyetlen egy babbérlevelet. Puff! Na nézzétek meg, hát nem gyönyörű kép, ahogy a hagyma összepirul a császárhússal, hát dehogy nem. Jó, és most jöhet a máj. A máj elő lett készítve úgy, hogy le lett róla vágva a szív, illetve az ilyen kis bőnyegek. Na, ugye megsóztam a hagymát, de megsózom a májat is. Az a lényeg, hogy nem kell félni, nem lesz kemény. Egyébként csirkemájról van szó, de pulykamájjal is nagyon jól működik a recept. Az a lényeg, jó sok hagyma, jó sok fokhagyma és császárhús. Na most, a fűszerek.
Ebben az edényben nem csak azért van összekeveredve az oregano a majorannával, mert a szél összefújta, hanem azért is ki fogsz gyulladni mindjárt, kedves operatőr barátom, csak a tűztől. Tehát a lényeg, hogy nem csak a szél fújta össze, mint azt láthatjátok a majorannát a oregánóval, hanem én össze is kevertem előre, úgyhogy most megszórom vele így gazdagon. Egy púpozott evőkanál majoranna, egy púpozott evőkanál oregano, és rengeteg szeretelt fokhagyma. Legalább 10 gerezd. Így. Na, ha ez rajta van, akkor így, ahogy van, mehet bele az edénybe. Ez az. A lényeg, hogy heves láng vegye körül. Nagyon forró legyen az edény, illetve a benne lévő hagyma és szalonna is. És nézzétek meg, hirtelen elkezd pirulni a máj. Ugye annyit tennék hozzá még, hogy ugye leitattam egy kis ruhával a nedvességet, illetve a kicsöpögő vért, és már is pörkölődik. Ettől lesz puha. És látjátok, egy pár perc múlva el is jön a pillanat, hogy levegyem a tűzről. Ugyanis belül még egy picit véres a máj, de ahogy az áll, kifolyik belőle szépen lassan, belemegy a szaftba, és nagyon krémes lesz a közepe. És ez a titka. Látjátok, hogy nagy láng, szépen hirtelen és nagy erővel megpirítottam, és a lényeg, hogy várunk vele egy kicsit. Na de, mi történik addig? Hát, most kiderül, hogy csodaerdő-e ez az erdő, és tényleg igazak a legendák. Itt van ez a kis krumpli, ezt fogom köretnek elkészíteni hozzá. Van egy kis fólia, így, amire, vagy amivel beletekerem majd a krumplit, úgy, hogy adok hozzá egy kis zsírt, sertészsírról van szó, így, adok hozzá sót, nagy szeműt, és az egészet így, ahogy van, lebugyolálom. Így. A maradék tűzön pedig elkészítem a krumplit, és várom a csodát. Most, hogy egy kicsit meghűlt a máj, lehet látni, hogy nagyon szépen magához tért, most már nem véres a közepe egyiknek se, lehet látni, hogy hú, szaftos, csöpög rajta mindenfajta íz. Most az utóízesítés. Na, ehhez kell egy kis mustár, így. Ezt azért a végén, hogy ne tudjon megpirulni, kell hozzá egy kis csípőszósz, ez jalapeno, tudjátok, a soromból, így. És füstölt fűszerpaprika. Paprikát amúgy se raktam eddig rá, hogy ne égjen meg a magas hő miatt, így. És friss petrezselyem. Na ez az, ami a végső döfés. Ha ezt rászórom és összekeverem, már tálalhatjuk is a krumplival. Ez az. El is készült, egy végső összekeverés. A mustár megadja neki azt a kicsi savat, ami fölélénkít mindenfajta ízt. Ugyanis ha elején tettem volna bele, akkor elpirult volna, és elvesztette volna ezt az intenzív savasságát. Így viszont, hát ha bárki kipróbálja, nem fog benne csalódni. Nézzétek csak. Viszont nézzétek meg, tehát megmutatom, hogy ilyenkor milyen lesz a máj közepe. Tehát nem lesz benne vér, de ugyanakkor kellően szaftos. Nézzétek meg. Ilyenkor a legízletesebb a csirkemáj. Tehát nem szabad nagyon átsütni. Így a pont jó. Ez. Ilyenkor krémes a be, olyan lesz, mint a kacsamáj. Egyszerűen fenséges. De nagyon fontos a mustár, azért, hogy ez a roppanós, feszes külső meg is maradjon. A fokhagyma, a babér, az oregano és a majoranna, és a musti. Fú. Azt a mindenit, hát csoda történt, nézzétek meg, mekkora lett ez a krumpli! Te jó Isten, a kis krumpliból mekkora krumpli lett!
Hát tényleg igaz a legenda, hogy ez egy csodaerdő. Gyerekek, hát akkor nem is tudom. Hozok ide majd egy, mit tudom én, egy kis borjút, aztán lesz belőle egy nagy marha. Na, hát igazából jó 40 perc alatt egy ilyen nagy krumpli is megvan, de mi ennek a lényege? Hát az, hogy és puha is lett. Óriás krumpli. Ez a köret. A zsír megtette a hatását. Csak vigyázzatok a fóliával, nehogy belemenjen. Szóval ezt csak mellé kell tálalni a májnak. Én úgy szoktam, hogy 4-be vágom, 4 cikkbe, cikket ráteszem a tárra, majd meglátjátok, és ráhalmozom a májat. Azt nézzétek. Sziasztok, Karcsi! Itt vagyok! Kész a máj! Dobjatok le valamit érte! Hát igen, az illatok, azok messze szállnak. Na hát elkészült közben az étel. Hát ez ilyen, hogy mondjam, ez olyan úgy van. A végén mi? Azért egy kis jalapeno szószom, ezt szépen rá, ez egy picit csípőskés lesz, főleg a krumplira. Ez nagyon jó hozzá. Így, és akkor még nincs vége. És azt szoktam még tenni rá, hogy egy kis zöld paprika, így rá a tetejére. Ez az. Nem kell megijedni, ez nem csíp, csak csupán a friss paprika íz, az nagyon megy a májhoz. Így. Igen, és a végén még tudom fokozni, még egy késennyi kis friss piros paprika. Még így, klasszikusan. Így, ez az. Na gyerekek, ez bárki elkészíti ezzel a kombinációval, az megőrül, annyira jó lesz. Tehát ne felejtsétek el, oregano és majoránnak keverék, mustár a végén, só az elején és a végén is, hamuba sült krumpli hozzá, zsír és olajkeverék, pici babérlevél, és működik. Olyat esztek, hogy megőrültök. Na, most én is eszek, mert meg akarok őrülni. Sziasztok! Scooby, gyere kóstolóra! Itt a máj. Na milyen? Volt, nincs. Milyen? Finom? Jó, akkor még egyet kapsz. Egye fene. Kell neked is a D-vitamin?